Ádám bácsi, Bianca bácsi. Na! Ádám bácsi, Bianca néni. Na végre van meg. Mondj csak, kedves Bianca néni. Hoztál te magaddal porszívó zsákot? Nem hozott. Ádám bácsi, mondj csak. Hoztál te magaddal porszívó zsákot? Nem. Bianca néni, mondj csak. Porszívót hoztál? Nem. Ádám bácsi, porszívó? Nem. Hát eljönnek ide porszívó nélkül! Vagy azt nem is kellett hozni? Ja, én hoztam. Hát illetve nem porszívót hoztam, hanem egy varázslatos porszívó zsákot hoztam. Ebben a macska ládában van benne, és most ki fog jönni. Jobb, ha leveszem a tetejét, mely nem bír kijönni belőle. Megmutatom a varázslatos porszívó zsákomat, olyan szép, hogy ilyen szépet szerintem még soha életetekben nem láttatok, itt van. Ugye milyen szép? Na mi az, hogy nem mondjad már, hogy szép? Hát azért mondtam, hogy szép, jó? Vannak rajta ilyen aranyak, itt körbe, látod? Attól olyan aranyos. Megnézzük, hogy mi van benne. Jó, ha már itt van, belenyúlok, kiveszem, ami benne van. Van benne például egy sárga színű kendő. Bianca néni, fogd meg légy szíves a sárga színű kendőt, köszönöm szépen, ügyes vagy. Van benne még egy... Mi van még benne? Janítsd be. Ja, de! Van benne még egy zöld színű kendő. Ádám bácsi, fogd meg légy szíves a zöld színű kendőt, köszönöm szépen, ügyes vagy. Van benne még egy piros színű kendő. Bianca néni, fogd meg légy szíves a piros színű kendőt, köszönöm szépen, ügyes vagy. És van benne még egy kék színű kendő. Ádám bácsi, fogd meg légy szíves a Bianca nénit, köszönöm szépen, ügyes. Nem a Bianca néni, hanem a kéket, de az Ádám azt jobban tudja, mint én. Na most figyelj! Teljesen kiürült a zsák. Mindenkinek meg tudom mutatni, hogy üres, mert itt alul van egy cipzár, ezt így kihúzom, akkor az egészen át tudom dugni a kezemet. És akkor látszik, hogy üres. Figyelj, megmutatom. Táraré, taréraré, táraré. Ez mi? De csípkedj a fejemet! Ne csípkedj! Inkább, ha már itt vagy, akkor énekelj az embereknek, gyerünk! Nem akar. Mondd csak, miért nem akarsz énekelni? Azt mondja, hogy csak akkor énekel, ha megtapsoljátok. Tapsoljátok. De gyerünk, mehet az ének. De borzalmas, mi? Figyelj, van egy barátja, azzal szoktak beszélgetni. Hello! Mondd csak, neked ilyen büdi a szád? Nem. Nem büdi volt! De nem ezt akartam megmutatni, hanem azt, hogy üres a zsák. Bianca néni, kukucskája bele, légy szíves, jó? Nézd meg, üres? Azt mondja, üres. Ádám bácsi, üres? Ádám bácsi, üres. Jó van, Ádám bácsi az üres, hanem a zsák az üres, jó van. Most jön a varázslat. Bianca néni, ebbe az üres zsákba tedd bele, légy szíves a piros színű kendőt. Én pedig elvarázsolom. Nagyon ügyes vagy. Most figyelj, eltűnik a kendő. Csiribi, csiriba. Eltűnt a kendő. Hol? De hogy kerül az oda? Ki volt itt a cipzár, azt mondja Ádám bácsi. Én meg azt hittem, hogy kinőtt a földből egy ilyen. Elültettetek egy kendőmagot, mi? És kinőtt belőle. Fogd meg, Bianca néni, mert borzalmas nagy baj van. Nem húztam be neki a cipzárt, úgyhogy most behúzok neki egyet. Na nem úgy húzok be neki egyet, hanem a cipzárt. Így, Bianca néni, most tedd bele, légy szíves, a pirosat már nem bír kiesni belőle, nagyon-nagyon ügyes vagy. Ádám bácsi tedd bele a kéket, légy oly drága. Nagyon köszönöm, Ádám bácsi drága lett, látom. Bianca néni tedd bele a sárgát, köszönöm szépen. Ádám bácsi tedd bele a Bianca nénit, köszönöm szépen. Nem a Bianca nénit, az őket, jó van. Most jön az igazi varázslat. Mondd csak, kedves Bianca néni, tudsz te valamilyen varázsigét? Nem. Ó, az jó. Várj, az jó lesz, azt csak így kell mondani, megmutatom, figyelj. Nem. Jó? És akkor már is varázsige, na mondja. Nem tudom. Így ennél, na. Nem. De Boszi, nem. Nem. Nagyon jó! Ádám bácsi, mondj csak, tudsz te valamilyen varázsigét? Nem. Az ugyanaz, amit a Bianca mondott. Te mondj egy másikat, te mondjad azt, hogy igen. Akkor igen. Nagyon jó! Bianca néni, mondd bele, légy szíves azt, hogy hókusz-pókusz. Hókusz-pókusz. Te meg azt, hogy csiribú, csiribá. Csiribú, csiribá. Nagyon jó. Te meg azt, hogy abrakadabra. Abrakadabra. Nagyon jó. Te meg azt, hogy hápsel, végig zsibégel, zsibélek, zsibégel, Hogyan? Hogyan? Hát így, hápsel, végig zsibégel, zsibélek. Na jó, mondd bele azt, hogy muk.
Megmukkant, jó van. És a mutatvány! Mindenki szeme láttára! Itt van! Tessék! Nem sikerült. Hiányzik valami. Tudod, mi hiányzik? Megmondom neked. Só. Elfelejtettük megsózni. Bianca néni, sózd meg, jó? Nagyon jó. Ádám bácsi, tegyél bele kis cukrot. Hogy honnan? Hát itt a nagy cukorhegy, nézz oda! Apu, vegyél egy csipetet, tedd bele, hogy? Nagyon jó. Bianca néni, tegyél bele egy kis vizet. Nagyon jó. Ádám bácsi, tegyél bele egy kis vizet. A vizettől kell még egy kis víz, tőled is kell. Nagyon jó. Bianca néni, kicsit keverd meg a tetejét. Nagyon jó. Ádám bácsi, keverd meg a tetejét. Hallottad? Hogy kever az Ádám, mi? Keverd? DJ Ádám, oh yeah. Kever még egy kicsit. Oh, bepörgött. Teljesen. Bianca néni, kóstold meg, hogy finom-e. Ham. Milyen? Jó. Jó. Ádám bácsi, kóstold meg, hogy finom-e. Ham. Milyen? Rossz. Megnézzük, hogy mit varázsoltatok belőle. Ádám bácsi, Bianca néni, gyertek ide, vegyétek ki a kendőket, adjátok oda egymásnak szín szerint, ahogy volt. Ádámnál a kék meg a zöld, Biancánál meg a Mit csináltatok? Ezek az emberek összevarázsolták egybe az egészet úgy, ahogy van. De hogy csinálták már? Megnézem. Össze van varva. Tapsoljátok meg őket. Hát ezek igazi varázsoló művészek. Biztos bedobtak egy varrónőt, mi? Fogd csak meg, Bianca néni, megnézem, benne van-e varrónéni. Úgy megkeresem, hogy így még életében nem volt megkeresve, figyelj. Varrónéni! Gyere ki! Én benne, várja, kijöntöm belőle. Ez valami mikrovarrónéni lehet, vagy nem tudom. Tudod, mit csináljunk? Varázsoljuk szét, jó? De ne a varrónénit varázsoljuk szét, hanem a Bianca nénit. Vagyis nem a Bianca nénit, hanem a kendőket. Gyere, Bianca néni, tedd bele az összeset, úgy van. És mindjárt mondjad is bele azt, hogy nem. Nagyon jó. Te meg az, hogy igen. Te meg az, hogy hókusz-pókusz. Te meg az, hogy csiribú a tehén. Mi? Nem csiribú a tehén, hanem csiribú Lajosbá. Már! Nem csiribú Lajosbá, hanem csiribú csiribá. Csiribú, csiriba. Abrakadabra. Abrakadabra. Muk. És a mutatvány! Mindenki szeme láttára! Itt van! Tessék! Megint nem sikerült. Tudod miért nem? Hát kihagytuk a sót, a cukrot, meg a fél receptet. Jaj, nekem. Bianca néni, gyere. Tegyed bele azt a sót, légy szíves, mert anélkül nem megy. Egy kis cukor, egy kis víz. Egy kis víz, egy kis keverd meg. Keverd meg. Kóstold meg. Nyam. Kóstold meg. Nyam. Nézzük meg, hogy sikerült. Gyere. Juhé! Társoljátok meg őket! Nagyon ügyesek voltak, az az igazság! Bianca néni, Ádám bácsi, amiért ilyen ügyesek voltatok, ezért most rögtön rátérünk az ajándékra. Mit hoztatok nekem ajándékba? Hogy semmit! Ez nem úgy szokott lenni, hogy a gyerekek adnak ajándékot a Ricsi bohócnak. Nem? Ez is így háttal, mint az előbb, az, hogyha fordítva. Nem úgy, fejjel lefele. Nem úgy. Hanem úgy, hogy a Bianca ad neked, te a Bianca... Én adok nektek? Mi vagyok én, Mikulás bácsi? Vagy én vagyok a húsvéti nyuszi? Egyiknek sincs itt az ideje, mindegyik alszik javában. Na jó van, én adok ajándékot. Először Bianca néninek adok ajándékot, mert ugyebár ő a hölgy. Kedves Bianca néni, odaadom neked ajándékba, Ádám bácsit elviheted haza. Jó? Azt mondja, tiltakozik, de az ajándék nem szokott tiltakozni pedig. Annak olyan mindegy, viszik, odaadják, kész. Nem kell? És ha becsomagolom ajándékpapírba? Nem. Na jó, csak viccelt, nem ajándékpapírba, dobozba. Nem. Úgyse jó! És ha hozzáadom őt is, ott van a pacélén. Nem. És ha hozzáadom a technikus bácsit? Nem. Pedig az jó, mert otthon csinálja a diszkót. Nem jó? Nem. Ó, nem kell neki. Na jó, akkor adok Ricsi bohócos ajándékot, jó? De nem olyan nagy ajándék, meg nem is olyan kicsi ajándék, inkább csak egy kis emlék, hogy együtt játszottunk. De a Ricsi bohócos fénykép, teljesen véletlenül én vagyok rajta, csak itt még a fodrász előtt. Jaj, de szép vagyok, oda, gyönyörű.
Hát ez nagyon-nagyon szép. Bianca néni az egyik, Ádám bácsi a másik, tapsoljátok meg őket, szaladjatok a helyetekre. Nagyon ügyesek voltatok. Na kérem szépen, tegye föl a kezét az, aki okos. Tessék, parancsolj. Tényleg? Komolyan? Igen? Jó van. Tegye föl a kezét az, aki még okosabb. Hoppácska. Tegye föl a kezét a világ legokosabb embere. Azt hittem, akkor csak egy van. Tegye föl a kezét az, aki okosabb, mint a világ legokosabb embere. Most már én is fölteszem. Tegye föl a kezét az, akinek fönt van a keze. Micsoda? Ennek semmi értelme. Tegyétek le nyugodtan. Ti tényleg ilyen okosak vagytok? Még az is lehet, hogy tudtok válaszolni az én kérdésemre? Feltehetek nektek egy kérdést? Jó, felteszek egy kérdést, jó? Hova tegyem fel? Hogy ide? Tehát tőre föltegyem? Fejemre? Ja nem úgy, hanem úgy, hogy megkérdezem tőletek a kérdést. Hát persze, figyelj, mi a kérdés? Nem az a kérdés, hogy mi a kérdés, hanem az a kérdés, hogy tudtok-e mondani nekem olyan állatkát, amelyiknek itt elől ilyen nagy a hasa, és nem az apa. Víziló, ha nem az apa, akkor a víziló. Ló, az is jó. Melyik az, amelyik maci, de fehér a bundája? Jegesmerve. Melyik az, amelyiknek ilyen hosszú ormánya van? Elefánt. Melyik az, amelyik fóka? Ja, az a fóka. Az a fóka. És melyik az, amelyik nagyon, de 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 nagyon szereti a mézet. És melyik az a maci, akinek a barátját úgy hívják, hogy Malacka? Milyen mackó? Az a neve, hogy Pici Mackó. Ja, Ricsi Mackó, de szép. Ja, Mici! Mici macska! Mici macska! Mici mackó! Ki az, aki ismeri ezt a Mici zacskót? Nem zacskót, Mici mackót ki ismeri? Tényleg? Jó. És ki az, aki szokott otthon bohóckodni? És ki az, aki szeretne most is bohóckodni? Jó, akkor gyertek föl mindannyian. Gyere, gyere, gyere! Van hely bőven. Gyere nyugodtan. Meg még mindig gyere. Akár úgy is lehet, hogy rengetegen jöttök. Nagyon jó, szépen álljatok egymás mellé, alá, fölé, közé, kinek hol van hely. Jól csinálod, ügyes vagy, igen. Jó van, gyere, gyere, gyere. Napszemüveget hoztatok? Nem, nem baj. Jó van. Hello! Jó napot! Megvan mindenki? Jó? Magasabbak azok állhatnak hátrébb, onnan is látszanak, az alacsonyabbak nyugodtan jöhetnek egy kicsit előrébb, jó van? Ne olyan nagyon hátra, mert akkor semmi nem látszik. Gyere nyugodtan, második sornak lányok ide nyugodtan, szépek lesztek nagyon. Jó? Úgy, mint a focisokat,